Vers a PEN, a Balatonalmádi Aranyhíd Polgári Egyesület, a Kulturális és Innovációs Minisztérium, valamint a MÁV csoport programja. Tóth Árpád versét Őze Áron előadásában hallják. Tóth Árpád. Esti sugárkoszó. Előttem már hangossá vált az út, és árnyak teste zuhant át a parton. De még finom, halk sugárkoszorút von hajad sötét lombjába az alkony. Halvány, szelíd és komor ragyogást, mely már alig volt fények földimás. Így illattá és csendé szűrtem át a dolgok esti lélekvándorlás. Illattá és csendé. Titkok illat a fénylet hajadban, s béke égi csendje. És jó volt élni, mint ahogy soha, s a fényt a szemem beitta a szívembe. Nem tudtam többé, hogy te vagy-e te, vagy áldott csipkebokor drága tested, melyben egy Isten szállt a földre le, s lombjából felém az őrrel kereszkedt. Igézve álltam, soká, csöndesen, és percek mentek, ezredévek jöttek. Egyszerre csak megfogtad kezem, és alért pilláim lassan felvetődtek, és éreztem, szívembe visszatér, és zubogó mély zenével erednek, mint zsib